A várandóságom nem érkezett meg olyan gyorsan, mint szerettük volna, bár ilyenkor 1-2 hónap is sokat számít. A várandóság előtt kiderült, hogy pajzsmirigy túlműködésem van, ami hát nagyon rosszak voltak az eredményeim, ami miatt 2 fajta gyógyszert is kellett szednem, hogy ez így helyreálljon. És hát utána megérkezett a kisfiam, vagyis a hír, hogy úton van. Hát az fantasztikus volt. Bocsánat. Hát a várandóságom az szuper volt. Sosem neveztem terhességnek, mert nem volt terhesség, várandóság volt. Kismamatornára jártam, lakást felújítottunk, festettem, gletteltem, függönykarnist fúrtam, szóval tényleg mindenben aktívan ki tudtam venni a részemet, és nagyon jól éreztem magam. Hát egy ilyen apró bökkenő volt, hogy terhességi cukrom lett. Ez így 1-2 napra kiütött, mert egyáltalán nem vagyok ez a diétázós fajta, szóval szeretem azt tenni, ami jól esik. De hamar túllendültünk rajta, és igazából semmi gond nem volt vele. Viszont emiatt, illetve azért, mert a gyerkőcöm egy nagybaba volt, már jóval a dátum előtt jelezte a nőgyógyászom, hogy amennyiben nem indul meg időbe a dolog, a 40. hét környékén, hát akkor bizony indításra számíthatok. Az orvosunk tényleg szuper, mindenről tájékoztatott minket, ha bármivel kapcsolatban kérdésünk volt, nyugodtan fordulhattunk hozzá. Mindig úgy éreztük, hogy őszintén és a legjobb tudása szerint próbál mindent megválaszolni és mindenben segíteni. Amit elmondott, azt megbeszéltük, és úgy egyetértettünk vele. Nem mentünk szembe a protokollal és semmivel, és igazság szerint nem is bánom. Úgyhogy így megkaptuk a dátumot, amikor be kellett feküdnöm a kórházba, csináltak 1-2 CTG-t, 1-2 ultrahangot, és akkor aznap este megkaptam a ballonos indítással kezdtük ezt a dolgot, és olyan 5:30 környékén keltem, szerintem egy zuhanyzás, egy összekészülődés, hogy minden rendben legyen, és akkor mentem át a szülőszobára. Ott már nem az én orvosom vizsgált meg első körben, hanem azt hiszem az osztályvezető szakorvos volt. Ő vette le a ballont. Az egy kicsit fájdalmasabb volt, de szerintem csak úgy hirtelen volt a doktor úr, vagy nem is tudom, hogy mondjam. És akkor utána megérkezett az én orvosom is, illetve a szülésznőm is, mert szülésznőt is fogadtunk. Ez 2020-ban volt, úgyhogy akkor volt szabad orvosválasztás is, szülésznőválasztás is. Az orvosom magánban rendelt, magánrendelésre jártunk, de állami kórházban szülesztett Pesten. És hát így végül is ő általa kerültem abba a kórházba be, mert nem oda tartoztunk volna eredetileg. És akkor 7 óra körül már mindenki megérkezett, akinek ott kellett lenni. Egy egyágyas kis szülőszobában voltunk, és vártuk, hogy induljanak a dolgok. 7:30-kor behívtak burokrepesztésre, ez is a protokoll része volt. Igazából ezzel sem ellenkeztünk, tényleg nagyon-nagyon megbíztunk az orvosba, és ez olyan természetes is volt. A burokrepesztésből szintén semmit nem éreztem, 1-2 perc alatt megvoltunk vele, és utána azt javasolták, hogy próbáljak meg sétálgatni, hogyha tudok, hogy egy kicsit a gravitáció segítsen a babának. Hát akkor a férjemmel lelkesen fel-alá jártunk a kórházba, és vártuk, hogy jó, hát most már minden rendben van. Aztán azért nézegettek, hogy vagyunk, volt vizsgálat is, és mondták, hogy sajnos nem igazán történik semmi. Fájásaim vannak, egyre erőteljesebbek lettek, de hogy a gyerkőc nem igazán akart lentebb kerülni. És akkor a nőgyógyászom mondta, hogy lassan itt az ideje az oxitocinnak. Hát én a szülés kapcsán 2 dologtól féltem nagyon. Az egyik az, hogy császármetszés legyen a vége, a másik pedig a branül. Én nem szerettem volna semmi csövet a kezembe, a gondolatától is rosszul voltam.
Hát az oxitocin meg egyébként sem az a dolog, aminek minden nő örül, és akkor miatt megkértük, hogy hát esetleg nem lehetne még egy kicsit várni, hogy hátha, és mondták, hogy de természetesen akkor még adnak egy órát, hogy próbálkozzunk a sétával. Hát volt ez másfél is, de semmi nem történt, úgyhogy akkor lefeküdtem, és rám kötötték az oxitocint. Hát az oxitocinos fájások azok egy egészen más világba vittek el, előtte is fájt a fájás, de az ott rendesen beindította, és hát elég sokat csepegtettek le, mert nem nagyon akart történni semmi. A szülésznőm végig ott volt, nagyon kedvesen, segített, amibe tudott, volt, hogy kiment, magunkra hagyott a férjemmel, volt, hogy csak bent ült, és tényleg nagyon próbált segíteni, felajánlott, hogy esetleg a gázt megpróbálnám el, és mondtam, hogy persze, igazából segített is, de azon a ponton nekem már egy nagyobb löketre volt szükségem, és így az volt az utolsó gondolat, amikor mondta a szülésznőm, hogy hát itt 2 órán belül biztos, hogy nem lesz gyerkőc, hogy akkor viszont az epidurális kellene, mert nagyon-nagyon ki fogok merülni. És akkor jött is az aneszteziológus, egy nagyon-nagyon kedves férfi volt, és akkor vártam a megkönnyebbülést és a pihenést, ami részben elérkezett, de úgy gondoltam, hogy ez tovább fog tartani, mint ameddig ténylegesen tartott, de jól esett egy kicsit, hogy azért jóval tompábbak lettek a fájásaim, és egy kicsit tudtam úgy pihenni. Hát, hogy a kitolási szakra hogy érkeztem el, azt már nem tudom. Ott az epidurális érzéstelenítő már nagyon a végét járta, úgy érzem, és hallottam mindent, és láttam mindent, de valahogy mintha egy kicsit ilyen testen kívüli állapotban lettem volna. Ott már nagyon-nagyon erősek voltak a fájások, ott már tényleg nagyon-nagyon sok volt, és egyszer csak elindult a kitolási szak, hát nagyon kemény volt. Tényleg nincs olyan fájdalom, amihez tudom hasonlítani azt a fájást. És hát próbáltunk, de hát nem úgy sikerült, mint ahogy hallottam másokat, hogy jó, 2-3 tolással sikerült is, és megszületett a gyerkőc, és egy ponton a nőgyógyászom nagyon kedvesen felajánlotta, hogy esetleg, hogyha elfáradtam, és úgy érzem, hogy ez már kezd sok lenni, akkor egy gátmetszéssel tud segíteni azért, hogy gyorsabb legyen egy kicsit a folyamat. Tényleg nagyon emberien közölte ezt, és empatikusan, és én azt mondtam neki, hogy ha a doktor úr szerint segítene a gátmetszés, akkor rendben. Semmi nem történt úgy, hogy nem tudtam volna róla, vagy hogy nem kérdeztek volna meg, nem szóltak volna, és én akkor ezt egy jó döntésnek éltem meg, és utólag is úgy gondolom, hogy ez nem volt egy rossz dolog, annak ellenére, hogy mindenki azt mondja, hogy hát a gátmetszés az egy ördögtől való dolog, és úristen. Én a fájdalomcsillapítókkal is úgy voltam, hogy ha szülés közben úgy érzem, hogy kell, ha pedig nem, akkor pedig nem fogom kérni. De nem voltak ilyen elvárásaim magammal szembe, hogy csak fájdalomcsillapítás nélkül lehet szülni, mert egyébként nem tudom, mi történik. Szóval a gátmetszést azt megkaptam, és hát egyszer csak megszületett a gyerkőcünk. Hát egy leírhatatlan élmény volt. Ahogy kibújt, azonnal a mellkasomra tették, ott betakargatták, kapott egy kis sapkát, és hát végtelenül el voltunk érzékenyülve a férjemmel, és nagyon-nagyon örültünk neki. Hát a férjem az keményen helytált mellettem, ott neki se volt könnyű, amikor tényleg annyira nagyon fájt. Azt láttam, hogy ez neki is kemény, de minden megért. A férjem vághatta el a köldögzsinort. Ez egy kérésünk volt, egy nagyon komoly szüléstervet készítettünk de a szülésznőm kérésére, igen.
és mindenről tudott, hogy mit szeretnénk és hogy szeretnénk, úgyhogy ő vághatta el a köldögzsinót, amikor már nem pulzált. Körülbelül 2,5 óra aranyóránk volt. Közben ugye nekem varták a gátmetszésemet, közben ott rendet tettek, és takarítottak, és ágyneműt húztak, de minden úgy történt, hogy szinte észre se vettük. Nagyon meghitt volt az időszak, és az én szülésznőm egy kis alacsony, vékony, mosolygós hölgy, és amit ott csinált, és ahogy ő is helytelt, hát az szuper volt. Mindig ilyen nagyon jókedvűen, és egy széles mosollyal az arcán cserélte ott a véres lepedőt, meg minden, szóval hálásak vagyunk neki. Ez egy állami kórház volt, és nem mondom, hogy a legszebb környezet volt, és a legjobban, nem tudom, felszereltek voltak a szobák, ha bár egy alapítványi szobába sikerült kerülnöm, egy 2 ágyas alapítványi szobába. Ami nehézség volt, hogy akkor a Covid elején jártunk, és sajnos látogatás nem volt, de egyébként rendben volt a kórház, és bár minden volt, tényleg minden volt, egy szuper szülés volt, és egy nagyon-nagyon jó szülés élmény volt, és ez csak azért, mert a dolgozók olyanok voltak, amilyenek, és olyan volt az orvosom és a szülésznőm, meg persze a férjem. Nagyon vicces volt, mert megszültem, és körülbelül 15 perccel rám nézett a férjem, és kérdezte, hogy ugye nem volt olyan szörnyű, hogy most nem akarsz tesót? És mondtam, hogy tesót, dehogy is nem akarok tesót, és ezt éreztem, hogyha valaki azt mondja nekem, hogy a második szülésélményem pont ugyanilyen lesz, akkor azt mondom, hogy rendben, mert tényleg jó volt, és egy szép emlék volt. Mi szinte az első pillanattól kezdve a gyerkőcünknek meséltünk róla, hogy jön a tesó, és hogy mi lesz, hogy lesz, az összes vizsgálatra és ultrahangra vittük magunkkal. Akkor 2 éves, még nem volt 2,5 éves, de nagyon jól kivette a részét a készülődésből és mindenből, és így utólag is azt mondtuk a férjemmel, hogy talán az ő testvéri kötelékük valahol ott kezdődött el. Mind a 2 várandóságomra azt tudom mondani, hogy úgy éreztem, mint mikor egy szürke hétköznap után elmegyünk egy eseményre valahova, ahova szépen fel kell öltözni, és akkor megcsinálja az ember a haját, a sminkjét, és úgy belenéz indulás előtt a tükörbe, hogy igen, most akkor úgy rendben vagyok, jól nézek ki. Én így éreztem magam kismamaként, és tényleg szuper volt. A változás az volt, hogy akkor már jöttek ilyen törvényi rendeletek, hogy nem lehet fogadott orvosa az embernek és szülésznője. Mi viszont az orvosomhoz nagyon-nagyon ragaszkodtunk, nagyon-nagyon meg voltunk vele elégedve. Ő viszont elment magánszférába teljesen, úgyhogy már nem csak a rendeléseit tartotta magánba, hanem magánkórházba is szülesztett. Úgyhogy hát nem volt kérdés, hogy megyünk utána. A 2 kórház között természetesen rengeteg különbség volt, egy állami és egy magánkórház között, és volt, akitől meg is kaptuk, hogy hát azért ennyit nem ér egy szép szoba. Mi nem a szép szobáért fizettünk. Mi azért fizettünk, hogy biztonságban érezzük magunkat, hogy tudjuk, hogy jó kezekbe vagyunk. Az, hogy milyen volt a szoba és az ételek, az egy pozitív dolog, de az a biztonságérzése tényleg, hogy jó helyen vagyunk, hogy figyelnek ránk, hogy kérdezhetünk, hogy megszokott ez az egész már a nőgyógyásszal, ez mindennél többet ért. És ha ő államiba maradt volna, én szültem volna ugyanúgy államiba. Egy szerdai napon kezdtem el érezni, hogy hát minthogyha valami lenne, mintha valami történne. Ez a
férjem születésnapja előtti való nap volt. De nem nagyon gondoltam először semmire, lehet, hogy túl sokat ettem, lehet túl sokat mozogtam, előtte a keresztfiam nálunk volt, emelgettem, hát ki tudja. És aznap pont ott voltak nálunk a szüleim, mert anyukám segített az ablakpucolásban, mert az egy nagyon fontos dolog, hogy úgy menjen el a nő szülni, hogy az ablakai tiszták, és erre anyukám nagyon odafigyelt. És ott morfondíroztam, hogy most itt tartsam őket, vagy ne tartsam őket, és akkor így megszeppenve mondtam anyukámnak, hogy hát lehet, hogy szülni fogok, de lehet, hogy nem tudom, nem-e maradnátok estére. És mondta, hogy persze, de mondtam, hogy lehet, hogy nem fogok szülni, anya, és mondta, hogy nem baj, ők itt vannak. A fájások azok nagyon erőteljesek voltak, de a két fájás közötti szünet az olyan volt, mintha semmi nem történt volna. Nagyon, nagyon jól voltam, elvágták az egészet. Úgyhogy szépen elaltattam a gyerkőcöt, közben összekészültem, hajat mostam, minden, pakoláztam, és akkor már a férjem izgatottabb volt, hogy de hát most már lassan, és mondtam, hogy nyugalom, én szülök, nem te, és biztos, hogy minden rendben lesz. Úgyhogy végül is ilyen 10:30 magasságában este, mikor már rend volt, és béke volt otthon, akkor mondtam, hogy most már el kell induljunk. Hát lassan, de beértünk, pont mikor a lift ajtaja kinyílt, akkor jött egy fájás, úgyhogy nem tudtunk kiszállni a liftből, de mikor véget ért a fájás, akkor csak sikerült, és így mosolygott is a szülésznőm, mert én szépen összehajtogattam a ruháimat, elpakoltam, átöltöztem, és hát akkor megvizsgált utána, és közölte, hogy 8 cm-nél tartunk. Hát akkor ez boldogság volt, hogy úgymond ilyen könnyen, ilyen nagy előrelépés volt. A másik dolog, amiért nem mindegy, hogy kinél szül az ember, és ez is egy ilyen érvem szokott lenni, hogy a szülésznőm akkor mondta, ugye, hogy 8 centi, felvette a telefonját, felhívta az orvosomat, elmondta, hogy itt vagyok, mi a helyzet, és annyi volt a válasz, hogy indulok. És akkor mi teljes magabiztossággal tudtuk, hogy ott az orvos magára kap valamit, és elindul, és ott lesz, és időben ott lesz, és számíthatunk rá, és igazából minden rendben van, mert ott vagyunk egy jó helyen. A szülőszoba egy nagyon jól felszerelt szülőszoba volt, mindenféle alternatív megoldásokkal, bordásfallal, labdákkal, illőolajokkal, fürdőkáddal, és ez biztos sok nőnek ilyen kánaán lett volna. Én fekve szeretek szülni, még ilyen körülmények között is, és ott kérdezgették, hogy hát esetleg, az körbenéztem, és mondtam, hogy köszönöm szépen, de nekem az ágy az tökéletes lesz. És hát akkor jöttek-mentek a fájások, tehát az idő, a szülésznőm tudta, hogy a holnapi nap a férjemnek a születésnapja, és hát ilyen 11:30 magasságában megkérdezte a férjem, így halkan a szülésznőt, hogy szerinted megszületik egy fél órán belül a gyerkőc? És mondta a szülésznőm, hogy hát azért nem hiszi, és mondtam, hogy figyelj, már eddig eljutottunk, mondom, még van egy fél óránk éjfélig, mondom, itt senki, se kisebb, sehova nem megy, úgyhogy mondom, ne aggódjál, én bent tartom ezt a gyereket. Jött az orvosom, köszönt, nagyon-nagyon kellemes hangja volt, azóta is emlegeti a férjem, hogy mikor bejött a doktor úr, akkor mondtad, hogy jaj, de jó hangja van, és tényleg olyan megnyugtató volt. És hát senki nem szólt, egyik pillanatra a másikra elkezdődtek a tolófájások, és csak azt éreztem, hogy nincs vége, hogy hol van a szünetem, hol van a pihenőm, és nagyon-nagyon intenzív lett, nagyon-nagyon intenzív, viszont azt is megéreztem, hogy között a fájások között, amik teljesen természetesen minden beavatkozás nélkül jöttek, mekkora különbség van egy olyan fájáshoz képest, ami pedig oxitocinnal sikerült. Szóval teljesen más, de ez is nagyon-nagyon fájdalmas volt, azt hozzáteszem. Én nem vagyok az a nő, aki halkan, csendben megszül a sarokban. Én azért adtam ki hangokat, és ez is nagyon jó volt, hogy tudtam, hogy nem kell ezen gondolkodnom, hogy most akkor megszólnak, vagy rám szólnak, hogy hát anyuka éjfél ámult, más aludna, maga meg itt hangoskodik. Szóval olyan természetes volt minden, ott volt a férjem, és egyszer csak megszületett, és egy hatalmas nagy megkönnyebbülés, és mindenét átjárja az embernek olyankor a boldogság, és
és nagyon-nagyon örültünk, azonnal megkaptam a mellkasomra, betakargatták, és hát egy szuper érzés volt, egy szuper pillanat, csodálatos volt a maga kis magzatmázos mindenével, megint a férjem vághatta el a köldögzsinort, de most már annyira profik voltunk, hogy le is fotóztam, ahogy elvágta a köldögzsinort. És akkor, amikor már természetesen nem pulzált, és utána megint volt aranyóránk nála is, szerintem olyan 1,5 óra volt ez az aranyóra, mindenki tette a dolgát. Azt mondta a szülésznőm, hogy egy nagyon picit öltene, mert hogy egy nagyon kicsi sérülés keletkezett, pont ilyen határon van, de azt mondta, hogy egy kis öltés szerinte jót tenne, és én rábólintottam erre, hogy természetesen, hát mégiscsak ő az orvos, és mi megbízunk benne, de ezen kívül semmilyen beavatkozás nem történt. Átmentünk a szobánkba, és ott mérték meg a gyerkőcöt, és nem is fürdették meg. Ebbe a kórházba az a protokoll, hogy átlag 3 nap van bent az anyuka az újszülöttel, és egy fürdetés van, ami a szülés után 24 órával következhet csak be. Pozitív, hogy ekkor már ugye nem volt Covid, és ebbe a kórházba nem nagyon volt ilyen szigorú látogatási idő. Akkor jöhetett, mehetett szinte a férjem, amikor szeretett volna. Másnap, vagyis hát aznap, mert ugye éjfél után született a gyerkőc, délelőtt bejött a nagyfiam a férjemmel, és hát az ágyba feküdtem a kicsivel, fogtam, és mikor bejött a nagyfiam, akkor így hirtelen megállt, és megnézte, és mondtam neki, hogy nyugodtan oda jöhet, és oda bújhat hozzánk, és felfeküdt az ágyra, és megölelte, és megpuszilta, és szuper volt. Úgyhogy ez volt nekik az első találkozásuk, és nagyon bensőséges volt. És hát hál' Istennek azóta is szuper testvérek, és nagyon szeretik egymást, és nagyon boldogok vagyunk. És hálásak vagyunk az orvosnak is, a kórháznak is, és mindennek. És nagyon sajnálom, hogy nem jár minden nőnek egy ilyen szülés. Pedig kiállna, és rengeteget számít. Rengeteget számít, hogy milyen egy várandóság, hogy milyen egy szülés. És jó lenne, ha mindenki maga dönthetne, akár az orvosról, akár a szülés menetéről, mert nagyon sok negatív élménnyel találkoztam, és szívszorító, hogy ilyenek vannak, és hálásak vagyunk, hogy nekünk nem ilyen jutott.